Innen menjünk el, mert itt pöcsögés lesz. Ennek szarszaga van. De nem. Nyugtassam meg, hogy nem a fülkéből jön. Úgy van, ott ver neki. Mennyi, elfér. Beleviszi tudod a bal oldali csapába. Hát az nem érdekes. Elfér benne. Úgy, menjél a csapásba, te ver neki. Már úgyse tudsz máshol. Nem borulsz föl. Mitől borulsz? Akkor is puhára esik. Amúgy is. Hát ez is sebbet. Kijön.